A vadgazdaság féltő gonddal őrzi a gemenci nagyvadas erdőt. De hiába, elszánt kóborkutyák olykor vadhúsra éheznek. A sűrű indák szövevénye jól elrejti a vaddisznókondát. Régi és új orvvadászok összeállnak, és kiszemelnek egy kis malacos kocát. Szimatot kap a vaddisznó család. Félretéved a leggyengébb kismalac, a gyors támadás ellene indul. Az anyai ösztön szembefordítja a kocát. A malacot eleresztve, most az öreg ellen támadnak a kutyák. A kutya cselező futamodásokkal igyekszik távol vinni malacaitól az ellenséget. A megtépázott kis malac menekül a veszélyes helyről. Sűrűbe csalt kutyákat végső küzdelemben megszalasztja. A kicsinyek ez alatt biztos helyre gyülekeznek. A túlságosan alacsonyra épített vadgerlefészek. Langyos vize hívogatja a felhevült vaddisznó családot. Mindig elmarad a negyedik kis malac. Thank you.
esik az iszapfürdő. A vaddisznó kormánya a turkáló életmódhoz alkalmazkodott. A kiszáradó vízben gyökerek és csigák mellett kiadós falat is akadhat.